Tűzoltó technikai és védőeszközöket nyert. 12 Nógrád megyei önkéntes tűzoltó egyesület, az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság mintegy 120 millió forint összértékben szakfelszerelések beszerzésére meghirdetett pályázatán. Az eszközöket december 14-én pénteken Berec György, a Nógrád megyei Katasztrófavédelmi Igazgatóság vezetője adta át ünnepélyesen. Én azt kívánom nektek, hogy ez az eszköz állomány, amelyet most az egyesületek kapnak, ezt használjátok minél hosszabb ideig, ezeket az eszközöket minél tovább tartsátok rendszerben, és bajnak órájában a legjobb tudásotok szerint, úgy, hogy tettétek eddig is, használjátok, és még egy sokkal sikeresebb beavatkozás valósulhasson meg ezen technikai eszközök által. Az, hogy valaki ma Magyarországon a szabad idejéből, a családjától, a szeretteitől, az időt elvéve tényleg tűzoltói feladatokat lásson el, az egy fantasztikus dolog. Követendő példa az, ami itt Nógrád megyébe az önkéntes egyesületi vonalon ti végrehajtottatok. Országos szinten követendő példa. Berec György végül megköszönte az egyesületek lelkiismeretes és eredményes munkáját, majd jelképesen átadta a pályázaton nyert eszközöket az önkénteseknek egy-egy emléklap kíséretében.